Ha valaki Krisztusban van, új teremtés, és a régiek elmúltak, és újjának minden. Nagyon fontos, ha valaki megtér, teljes szívből átadja a szívét, nagyon fontos az, hogy legyen egy élő kapcsolatja Istennel. Tudjuk, az ördög nem érdekli azt, hogy eljársz gyülekezetben, hogy mennyit tudod az írást, hogy mennyien élő kapcsolata van az igével és az Isten igével, és az Istennel. Van élő hited? Ez nagyon fontos. Azt mondja Jézus, hogy én vagyok az út, az igazság és az élet, és senki sem mehet az Atyához, csak is én általam. Nincs más által üdvösségük, vagy mondja apostolok cselekedete. Nem adatott ég által, semmi által, mi által üdvözülhetnénk, csak Jézus neve. A Jézus nevében van hatalom. A Jézus nevében minden tér meghajl az égen és a földön. Ő adta nekünk ezt a hatalmat, és nekünk kell használjuk. Látjuk a világ, melyen a sötét oldalon van, és a világ, melyen a pokol fele. De te ébredj föl, és szólj az embereknek, hogy térjenek meg. Mert elközelebb Isten ország. Azt mondja, az apostolok cselekedetében a tanúság idejét azért elnézi az Isten, de most parancsolja az embereknek, mindenkinek, mindenütt, hogy megtérjenek. És arról beszélek, hogy nagyon fontos nekem is, hogy élő kapcsolatom legyen Isten minden nap. Nem csak a gyülekezetben legyek keresztény, hanem hétköznap a családomban. És az utcán, a munkahelyen, a világosság legyek, hogy Isten fia legyek, a lássák bennem az Úr dicsőségét. Azt mondja az írás ottan a 1. János 4. részében, azt mondja, hogy nagyobb az, aki bennetek van, mint aki a világban van. És ha az Istentől született, akkor nagyobb, aki bennetek van. Tudjátok, miért megéreztem ezt a szeretetét Krisztusnak? Hogy a Szent Szellem szerint járok. Amikor én megtértem, akkor megpróbálkoztam abban lenni, hogy éljem napjaimat, az szükségünk van a Szent Szellemre, mert a Szent Szellem nélkül nem tudunk tenni semmit. Azt mondja ottan az 3. János evangéliumában, ez a Nikodémus egy vallásos ember volt, és elment egy éjszaka Jézushoz, és megkérdezte, mondd meg nekem, mester, hogy lehet? És Jézus elmondta neki ennek a vallásos Nikodémusnak, ha valaki nem születik víztől és Szent Szellemtől, nem mehet be Isten országába, királyságába. A víz a bemerítkezés. Én bemerítkeztem, de kezdtem így, hogy nekem szükségem van a Szent Szellemre is. Többet akarok az Úrtól, többet vágyókozok, még többet vágyok rá. Vágyom az Úr jelenlétébe, vágyok többet, Uram, mire használj engem, mi a te akaratod? Mit tegyek? A Jézus nevében van minden hatalom. Tudjátok, amikor Istenről beszélünk, még meghallgatnak, de amikor Jézus nevét beszéljük, akkor nagyon sokan elutasítanak. És vannak, akik meghallották az Úr éget, és megosztottam Bibliákat, és mondtam, hogy Jézus a megmentő. Jézus ma is gyógyít, megbocsátja minden bűnödet, és ma is vannak csodák. Fogadd be a szívedben. Ő meghalt érted a keresztfán, de harmadnap feltámadt, és ma is él. Ő legyőzte a halált. És ha mi is hiszünk, azt mondja Jézus ottan a János evangéliumában, hogy én vagyok a feltámadás és az élet. Aki hisz én bennem, ha meghal is él. Hiszed ezt? Aki hisz én bennem, ha meghal is él. Hogy nekem az élet Krisztus, a meghalás nyereség. Ha nekünk az élet Krisztus, akkor nincs hatalmunk a gonosz felett. Le van győzve. Tudjátok, tapasztaltam a Krisztus szeretetét, de minden nap és a szívemben, hogy komolyan kell vegyem az Urat, és mindjárt komolyan kell venni. Mert a napok, azt mondja Pál apostol, áron vegyétek meg az alkalmasságot, mert a napok nagyon gonoszak. És ezt a kettő, áron megfogadjuk az alkalmat, nem tudjuk mi jön a világra, de közel van az új eljövetele, és a szemünk látára teljesülnek. Minden Biblia proféciák, minden. Ez be kell teljesüljenek, mert Jézus maga mondta el. Maga mondta el. Mivel a gonoszság megsokosodik, azt mondta Jézus a Máté 24-ben, a szeretet sokakban meghidegül. De aki mindvégig állatos marad, az üdvözöl. Aki mindvégig kitart, az fog üdvözölni. Isten maga a szeretet. Én szeretteim, szeressük egymást. Hát a szeretet Istentől van. Mindaz, aki szeret, Istentől született és ismeri az Istent. Aki nem szeret, az nem ismerte meg az Istent. És arra bátorítom, hogy az a szeretet lakozon a szívünkben, és emeljük fel az elesetteket.
menjünk ki az embereknek, beszéljünk Krisztusról. Hogy Jézus a megváltó, és ő megbocsátja ma is a bűnt. Ő akar új életet, és nem akar egy ember, hogy elveszte, hanem mindenki üdvözül, és eljusson az igazság megismerésére, az örök életre. Azért mondom el nektek, mert én is találkozom volna Krisztussal 2012-ben, így egy tékozózó, és visszatértem az atyához. És azt ígértem az Úrnak, amikor megtértem, hogy mindig ki fog tartani mellette. Mert Jézus is azt mondta, Máté 24-ben, aki mindvégig kitart, akkor üdvözül. És akkor, hogyha ezt megígértem neki, hogy hűséges és engedelmes lesz, akkor ígértem. Tudjátok, mit tapasztaltam legjobban? Nem az a fontos, hogy hány igeverset ismerek, mennyit élek meg belőle. Ez a legfontosabb. Ha megélem az ígét és cselekszem Isten akaratát, az Úr megdicsőt a nevét rajta. A szültelen imádkozatot, hogy kísérőbe ne jussanak. Úgy a lélek kész, de a test erőtelen. És minél hálát adjatok mindenért. És áron is fogadjátok az alkalmasságot, mert a napok nagyon gonoszak. Mert most van a kegyelem ide, és most van az üdvösség napja. Az Úré a dicsőség, hogy nekem bátor szívem van. Nem én érdemlem meg semmit. Az Úré a dicsőség, mert ő Szent Szellem, aki bennem lakozik, hogy bátran meg tudom vallani az áruházba, hogy az utcán, a parkból, és elmondom Krisztus evangéliumát. Hogy mindig szoktam mondani ezt az ígét, is eszembe van mindig, hogy betőtt az idő, és elközelett Isten országa. Térjetek meg, és higgyetek az evangéliumban. Ez az evangéliumot kell mondani mindenütt. Jézus ezt hagyta nekem is, mindnyájunknak. Menjetek szerte világra, hogy mondja már 16-15. Menjetek szerte világra, és hirdessétek az evangéliumot. Aki hisz és bemerítkezik, az üdvözül, aki nem hisz, az elkározik. Ezt hagyta nekünk Jézus, nekem is, és mindnyájunknak. Bátorítalak, testvérek, álljatok ki. Valljátok meg Jézus Krisztus, mert nagy jutalmatok lesz a mennyben. De az a mondásom ellened, hogy az első szeretetet elhagytad. Ez beszél itten az efészusi gyülekezetnek, és az nekem is szól, és minden gyülekezetnek szól. Hogy az a mondásom, hogy az első szeretetet elhagytad. Vissza kell térnünk a gyökerekhez, mert szüksége van nekem is visszatérjek. Még jobban, hogy visszatérek, hogy előbbször találkoztam volna Krisztussal, és beli szerettem, és szerelmes lettem Krisztusban. Ez az első szeretet, mikor visszatérsz hozzá, vagy még buzgó vagy. Jakabban azt mondja az ige, a Jakab levelében az ige azt mondja, hogy boldog az az ember, aki kísértésben kitart, miután megpróbáltatott, és elveszi az életnek korát, mint az Úr, az ígér, az ők szeretőknek. Amen. A kísértés órájában kitart. Azt mondja a Jelenések 3. részében, ami nagyon megtapasztaltam én is, hogy mivel megtartod az én béketűrésémet, én is megtartalak téged a megpróbáltatási idején, ami az egész világra jön, hogy megpróbálja a föld lakosait. Én még hamar eljövök, és jutalmam velem van, megfizessek mindenkinek az ő cselekedete szerint. Jézus mit mondott? Én vagyok az alfa és az omega, és kezdet is a vég. Jézus az út, nem amit a média közvetít. És az érdekes, de igazán, hogy Jézus az út, az igazság és az élet. És senki sem mehet az atyához, csak ő általa. Legyetek áldottak, és köszönöm, meghallgatotok, bátorítalak, álljatok Jézusért, és mondjátok, hogy Krisztus a megváltó szabadító, ő visszajön, és valljátok meg, hogy ő meg tudja bocsátani minden bűnt. Nekünk az a kötelességünk, mint tanítványa tegyünk minden népet. Mik is ezért hívott el engemet, és az Úr is, mindnyájunkat. Legyetek áldottak, az Úr és áldjon meg titeket.